bűneim annyira összegyülekeztek, hogy nem merek miattuk éjszaka egyedül lenni a szobában. Hát a híres pesti doktor urak, egy rongyos kis lidésznyomásnál is megáll a tudományuk. Magától Búcsú bácsi, nem félek, tudom, nem ad rossz tanácsot. Estére, mire a szent helyre érünk, legyen a templomfala mellett. Majd ott alszik a busi asszonyok között. S betűk kanyarognak a homlokam előtt, szőké, mint a poprád vize. Minden úrféle bolond. Az apámról hallottam, hogy a postás kisasszony régi cipőjét tartogott a fiókjában. Maga meg egy nevet hallott, amit nem tud elfelejteni. Setétkének hívják. No hát, ettől álomtalan a maga éjszakája. Tessék csak, húcsban megy az egész búcsújárás. A szabad ég alatt kell majd aludnia, ha azt akarja, hogy az ördögök ne találják meg. Ördögök? Vannak egyáltalában ördögök? Természetesen, hogy vannak ördögök, de erre a helyre nem mernek utánunk jönni. Tessék csak menni. Egyedül te vagy, kinek kizalom adatot Istennek igazságos haragját még békíteni. Ó, békíts meg irántam is a mennyei vírót, mert félek az örök kalmazat. Rövidülnek az eszem napoljai. Szent Isten, Szent Erés Isten, Szent és halhatatlan Úristen, kinyeri mi rajtunk. Hétre szállt, lefagytak, hétre szállt. Kérlek, ásad az emti néktek, a műrünk Jézus Krisztusnak segítség. Boldogsága szívmányolán vélakszik, Jézus Krisztus mindétig, hogy gyalló testem nyugodjék, de szívem el ne aludjék. Hogy tényleg minden kollassuk, minden hangot tálasztunk, három sárgyal. Husiné, itt van ez az úr, nem tud aludni. Altassátok el. Asszonyok, ébredjetek! Keljetek föl! Ébredjetek! Kényzásokat egyenként elét barakodott. Krisztus úr, iskol kifolyott tisztelét. Krisztus úr, vándor kifolyott tisztelét. Gyógyíts meg, anyám, kérlek, gyógyíts meg. Az apád is szívbajban halt meg. A szívet, Názáreti Jézus, aki légy velünk, amely. A szívem. A házam elejébe. Rosszul sikerült ételek. Hamis boruk, még hamisabb asszonycsókok mérgezik a véredet. Jézus Krisztus, mikor halok meg? Sokan vannak még előtted. Légy velem napközben, minden munkámat végzem. Légy velem éjjel nap, amíg fáradalmas munka után roncsol testemet kipihentetem. Ó, irgalmakkal tündöklő szemszűzd, hallgass meg ezen a pedő fohászom, melyel hozzád fordulok, mennyei pártfogóhoz. Nem kérek én tőled szűzanyám gazdagságot, csak tiszta és jámbor szívet, s oly helyzetet. Álom, álom, édes álom, szemem íme már lezárom. Áldva legyen érkezésed, éltem álom, álom életet. Hiszen én a sírig téd akarok maradni, tőled soha többé el nem pártolni, akkor pedig szállj le haldokló ágyamhoz, vidd be lelkemet az örök boldogságba. Amen.